Sziasztok! Ahogy már ugye Facebookon is láthattátok, ugye kép formájában megérkezett a szemüveg. Ugye ez nem más, mint ugye az iChin EV100-as nevezetű szemüvege. Ugye hát nagyon sokan írták, hogy ugye Fat Sharknak az ellenfele, stb. Stb. Azt azért ne felejtsük el, hogy azért ez egy 91-nehány dolláros szemüveg, szóval azért nem szabad összehasonlítani egy ennél jóval drágább, ugye tudjuk, hogy a felcsárkok mennyibe kerülnek, szóval azért nem szabad összehasonlítani egy olyan szemüveggel, viszont attól függetlenül működik, és lehet használni. Nézzük is meg, hogy mit rejt ugye elsőnek is az alapcsomag. Még én sem, megmondom őszintén, ugye, amit látszik, ugye még nekem sem nagyon volt időm megnézni. Kapunk hozzá egy szép törlőkendőt, ez ugye a, úgymond a márkatársaknál is megvan. Kapunk hozzá egy kisebb fajta leírást, egy kis dobozt, magát ugye a szemüveget, és még egy kis dobozt. Nos, nézzük is meg. Maga a szemüveg ugye formára, ugye hát hasonló ugye úgymond az ilyen kisebb szemüvegekhez. Egy jó vastag szivacs réteg van rajta. Ez ugye azért jó, mert ugye egy az jó kényelmes lesz és puha, illetve hogyha esetleg valakinek a szemtávolsággal még probléma lenne, akkor ezt lehet cserélni úgymond egy kisebbre. Nekem ugye, mint látszik, ugye a fehér színben érkezett meg, felül azért eléggé minimalizálták ugye a dolgokat, van ugye egy 5 dimenziós kis gombunk, ugye általában ez a színerő, illetve a kontrasztállítás, illetve még egy ugye, amivel a menübe lehet lépkedni, vagy éppen hasonló üzemmódra. Az alján találunk egy on-off gombot, illetve minden irányban lehet állítani a lencséket, tehát ugye úgymond jobbra-balra, de ugye lehet előre is, hátra is, tehát így tényleg egy elég jó kis szemüvegnek néz ki úgymond elsőre. Ugye egyetlen ugye hátrány, vagyis hát ugye nem csak egy, de hogy tehát mindenki, ugye úgymond a kép méret, ugye ami a fontos. Ugye én eddig is ugye a régi Fat Shark Predatorral repültem még, hát az sem egy mai szemüveg már, ott is körülbelül egy olyan képet láthatunk, mint hogyha egy 50 centis képet néznénk 5 méterről, tehát így fixen kb. Úgy magam előtt én egy ilyen kicsi képet láttam. Elvileg ez papír szerint annál egy kicsivel nagyobb képet fog adni, illetve felbontásban sokkal jobb lesz, mint ugye az. Ezért is mertem úgymond megrendelni, hiszen úgymond én hozzászoktam a kicsi képhez, és én nekem az bejött. Megmondom őszintén, ugye a szemüveg választás az egy eléggé kényes téma, hiszen minden ember más. Mind a fejforma, mind a szemtávolság, illetve hát mindenkinek más jön be. Én megmondom, én az ilyen nagyobb kijelzőkkel én például nem tudok repülni, nekem elfárad benne a szemem, elkezd könnyezni, viszont az ilyen kicsi képekkel tök jó el vagyok, akár egész nap is képes vagyok nézni, úgyhogy nincsen semmi bajom. Elsőre, ugye tökre megörülhetünk, hogy 2 darab antenna hely van, nos, ez egy kicsit viszont úgymond, ha valaki nem olvassa el első ránézésre, ez egy kicsit csalóka lehet, hiszen ez nem diverzitis, tehát nem 2 van benne vevőből, hanem 1, csak 2 antennával. Kapunk hozzá gyárilag ilyen szép kis bot antennákat, majd meglátjuk, hogy mit fog ezekkel azért alkotni. Ami még egy nagyon jó dolog, és ugye nekem úgymond ebben a régi felcsárkomban nem volt, ami is viszont sajnos nagyon sokszor hiányzott is, az az, hogy van benne ventilátor, ezáltal ugye nem fog bepárásodni. Ez ugye nagyon jó jön melegbe, vagy amikor már egy kicsit hűvös az időjárás, és ugye a testünk által keltett hő miatt ugye bepárásodott. Sajnos ugye azzal nem tudtam mit kezdeni. Azt olyankor le kellett venni, kicsit kiszárítani. Hál' Istennek ugye ebben már van. Illetve ugye kapunk hozzá még egy akkumulátor. Ez ugye a fecsákokhoz megszokott módon ugye gombnyomásra mutatja a, ugye a töltöttséget, hogy ugye hogy áll.
Illetve kapunk még hozzá egy kábelt, mert hogy elvileg majd lehet rajta esetleg a későbbiekben szoftvert frissíteni. Nem tudom, hogy az majd annak a segítségével mit tudnak megoldani. Elég sok mindent tud úgymond ahhoz képest, hogy mennyibe kerül. Ugye ez körülbelül átszámítva ilyen 25-26 ezer forintra jön ki. Tehát azért tényleg nem hasonlítsuk össze ugye egy 150-160 ezer forintos fecsákkal. Viszont első belépő szemüvegnek, akinek úgymond ez a kicsi kép jön be, annak szerintem teljesen jó lesz. Ugye már vannak egy páran, akik még az előző úgymond akcióban megrendelték. Egy páran már használják, van akinek bejött, van akinek nem. Én azt mondom, hogy én adok neki mindenféleképpen egy esélyt. Én nekem tényleg a kicsi képben jön, úgyhogy ez már csak jobb lehet, mint az előző, a szegény már nagyon régi. Úgyhogy én azt mondom, hogy ezért az árért egy teljesen jó kis szemüveg. Nem szabad tőle persze azért csodát várni. Ha valaki tényleg komolyabb, úgymond nagyobb képet szeretne, hiszen ugye a fecsárkoknak ugye az az előnye, hogy ugye, ahogy úgymond drágul, úgy nő ugye a képméret is, illetve hát ugye még a DVR, ami talán hiányozhat belőle, viszont az, ahogy a leírásban is szerepel, ugye kapható hozzá külön egy kis DVR, az jelenleg most ilyen 3000 valahány száz forint környékén van, amit csak ide simán fel tudunk tenni az oldalára, és a akkumulátornak a balansz csatiáról meg tudjuk tápolni, úgy már működik is, és egy egyszerű, ugye ennek a szemüvegnek van úgymond kimenete, onnan megkapja a képet, és már rögzít is. Jó, egy kicsit ugye macera, mind a két oldalt lesz valami a fejünknél, ugye egyszer az aksi, egyszer a DVR, de mégis ugye megoldható, és közel sem ugye 150 ezer forint, de ha valaki tényleg úgymond nem szeretne kísérletezni, akkor egyértelmű, hogy ugye egy drágább szemüveget kell venni. Viszont a szem távolság miatt ugye ott nem lehet előre-hátra, csak ugye jobbra-balra. Tehát ott egy kicsit úgymond tényleg szerencsének is kell lenni, hogy az pont jó legyen a fejünkre. Én azt mondom, hogy ez jó lesz ennyiért, mindenféleképpen. Mégsem egy nagy dobozt kell a fejünkön venni, bár ugye van, aki csak olyannal tud repülni. Ha valaki szeretné, majd biztos egy-két rendezvényen, vagy egy-két ilyen privát bulin ott lesz nálam. Hát ugye már tényleg, hogy említettem, van belőle egy pár az országban. Én azt mondom, hogy mindig az ilyen szemüvegeknél a legjobb a személyes tapasztalat. Igen, és el kell menni bármilyen repülésre. Ott el kell kérni, szerintem szívesen mindenki odaadja egy 5 perc elejéig, föl kell venni, meg kell nézni, hogy más pilóták hogy repülnek, viselni kell, és hogyha tényleg kényelmes, és jó, nem fáj a szemünk, akkor igenis meg kell rendelni. Sziasztok!